Sziasztok! Folytatódik az ágdaráló építése. Ebben a videóban a tervezés részleteit szeretném ismertetni. A tervezés során az elsődleges szempont az volt, hogy otthon viszonylag könnyen elkészíthető legyen a tervezett szerkezet, valamint hogy költséghatékony legyen, minél több hozott anyagból, ami már rendelkezésre áll, abból legyen kialakítva. A tervezés első, de akár talán nulladik lépése is az információgyűjtés. Ehhez én több internetes forrást is megnéztem. Először kezdtem tudományos folyóiratcikkekkel, melyekből elég jól meg lehet tanulni a különböző élgeometriákat, illetve azok hatását a forgács keresztmetszetére. A tudományos szférától elmozdulva a házi barkács irányába elkezdtem fórumokat böngészni. Az egyik legjobb magyar forrás szerintem az Index Ágaprító házilag című fóruma. Itt nagyon sok hasznos információt meg lehet találni. És innen jutottam el Steve Beder honlapjára is, aki az enyémhez nagyon hasonló ágdarálót épített. Következő lépés a hajtás elemeinek megtervezése. Ehhez a már meglévő Homaró motorjának az adataiból tudunk kiindulni. Egyrészt tudjuk, hogy a maximális fordulatszáma 3200 fordulat percenként. Ezen egyébként nem tud célszerű üzemeltetni folyamatosan, ez már neki a maximális terhelése. Olyan 3000-es fordulaton már kielégítő élettartamot kapunk a motortól. Ehhez társul egy 8 lóerős maximális teljesítmény, ami 6 kW-ot jelent. Az információgyűjtésből tudtam meg, hogy nagyjából egy ilyen 1000-es fordulat legalább kell a tárcsának, ezért, hogy könnyebb legyen a számolás, és ugye az életem is, én az 1:2-höz áttételt terveztem meg, és előzetesen a tárcsa külső átmérőt 390 mm-ben határoztam meg. Ezekből az adatokból kiszámolható a vágáshoz a kerületi sebesség, az itt látható képlettel, ebből adódik 32,67 méter/szekundum. Szintén az irodalomból látható, hogy a megfelelően apró forgács készítéséhez 25 méter/szekundumnál nagyobb kerületi sebességre van szükség, ez itt megvan. A következő lépés a tengely szilárdsági méretezése lesz, ehhez én S275-ös szerkezeti acéllal és 6-os biztonsági tényezővel számolok, ami nekem van acélom, az ennél valamivel magasabb szilárdságú osztályú, de pontosan nem ismert. Első lépésben meghatározzuk a megengedhető nyírófeszültséget, ehhez a szerkezeti acél táblázatból vett értékét és a biztonsági tényezőt használjuk, majd az alábbi képletekkel meghatározzuk a terhelőnyomatékot, lényegében a motor nyomatékának a kétszerese lesz, illetve ezeknek a kombinációból meghatározható a minimális keresztmetszeti tényező, amire szükség van, ez 919,23 mm a harmadikon, ebből pedig a képletével vissza lehet számolni a minimális tengely átmérőt, ami 16,72 mm-re adódik, ami bőven megfelel nálam, a legkisebb tengely átmérő 30 mm, de a legtöbb részen 35-36 mm lesz. Következő lépésben még lehet ellenőrizni a reteszkötést is nyírótér feszültségre. Ehhez az adott tengely átmérő táblázatból néztem ki a javasolt, illetve szabványos reteszméretet, és ezzel a terhelés alapján meg lehet határozni, milyen hosszúságú reteszre van szükség. Én 25 mm terveztem, ez egyébként adódik a szítárcsa szélességéből is. A számítások alapján bőven a biztonságos zónába esik a reteszkötés mérete. Végül pedig a szíjhajtás méretezésére került sor. Ehhez az OptiBelt honlapján található Technical Manualt használtam, amelyben részletesen le van vezetve, hogyan kell különböző égszíjhajtásokat megtervezni. Itt csak röviden felvillantom, hogy milyen adatokat választottam. A leírás részletesen bemutatja, mit hol kell melyen táblázatokból kiolvasni. Az én esetemben látható, hogy az adott motor teljesítményhez a különböző biztonsági tényezőkkel együtt 2 szíjra van szükség az SPA elnevezésű szíjprofilból, illetve 2 ellenőrzésre is szükség van. Egyrészt, hogy a szíj kerületi sebessége ne haladja meg az 55 méter/szekundumot, ez nálam rendben van, illetve hogy a szíjnak a kihajlása se haladja meg az előírt mértéket, ez a 101/szekundumot, nálam ez is bőven határérték alatt található.
Továbbiakban pár érdekes funkciót szeretnék bemutatni, ezek közül 2 már látható is itt a tárcsán. Az egyik itt két oldalt elhelyezkedő kis pöckök, amelyeknek az a szerepe, hogy a házban a forgács, ahogy leülepedne az alján, beszorítaná az egész tárcsát, és ezzel fékezné. Ezek viszont kaparóként szolgálva elmozdítják ezt a forgácsot, így nem kell a motornak felesleges plusz teljesítményt bevinni a rendszerbe. A másik, ami pedig itt látható, az a kések elhelyezése és a kivágás is, amint a nyíl is mutatja. A késnek a vonala nem a középvonalon megy át, hanem attól egy kicsit hátrahúzva és szögbe bedöntve. Ennek az a lényege, hogy vágás közben a középpont felé szorítja a faanyagot, ezzel lényegesen lecsökkentve a kipattogzásnak, illetve a kirepülésnek az esélyét, sokkal biztosabb szorítást és egy sokkal erőteljesebb behúzó effektust lehet ezzel így létrehozni. A tárcsa egyébként 25 mm vastag S355-ös szerkezeti acélból készül, lángvágással kerül a forma kialakításra, a tengelyhez pedig hegesztett kötéssel fog csatlakozni, a kések rögzítése pedig menetes kialakítású lesz csavarkötéssel. A tárcsa hátoldalán szögvasból lamellák kerülnek elhelyezésre, amelyek a forgács házból történő eltávolítását segítik. A tengely csapágyazása két oldalon két különböző méretű Y vagy UCF csapágyazással fog történni. A szítárcsa pedig kétsoros SPA szítárcsa lesz, kupos rögzítő aggyal kerül a tengelyre felszerelésre, a nyomatékot pedig a már korábban említett reteszkötés fogja átvinni. A kések 10 mm-es Hardox kopásálló acélból készülnek, az ház alsó része 5 mm-es S355-ös szerkezeti acélból kerül kialakításra, a két oldala lézervágással készül, a középső rész pedig hideghajlítással készül el, majd pedig hegesztéssel lesz az egész összerögzítve. A ház felső része hasonló kialakításban, de 4 mm-es lemezből fog készülni, majd hegesztett szerkezetként megvalósulni. A felvételeken még látható egy saját tervezésű szívfeszítő szerkezet, melynek a lényege, hogy a hajtáslánc bontható legyen, így a motor beindításához lekapcsolható az ágdaráló szerkezet, valamint működés közben is, ha valami miatt le kell állítani, ezzel bontható a hajtás. Ennek a részletes bemutatását majd a későbbiekben fogom megtenni. A kidobócsőr is a korábbi szerkezetet követi, hegesztett lemezszerkezet, azonban ez már 3 mm-es lemezből készül, illetve vasfülekkel fog csatlakozni a fő szerkezethez, ezáltal leszerelhető lesz a szállítás és tárolás végett. Az ágdaráló a Homaro motor részéhez az itt látható lapos vas elemekkel és a rájuk hegesztett sarokmerevítésekkel fog majd csatlakozni. Az etető töltsér egy keretbe fog becsatlakozni, így megoldható a csavarkötés, valamint ebben rögzíthetőek az álló vagy ellenkések, amelyek így pontosabban beállíthatók, illetve könnyebben cserélhetők, ha szükség lenne rá. Ezek már csak szerkezeti acélból készülnek. A géptest két oldalára önbeállós, gumitalpas géplábak fognak kerülni. Ezek fogják tárolás vagy üzemelés közben a szerkezetet tartani. Valószínűleg a gép elejére még egy emelhető utánfutó orrkereket is fel fogok szerelni, mely a szállítás közben is meg lesz a megfelelő tartása, és akkor nem a Homarónak, illetve a motorrésznek kell azt az egész súlyt tartani, ugyanis kb. 45-50 kg plusz teher lesz ez a gépen. Az etető szintén 3 mm-es szerkezetből készül hegesztett kivitelben, a testhez csavar kötéssel fog rögzülni. A kialakításánál a fő szempont azon volt, hogy az etetőrész megfelelő nagy befogadó kapacitással rendelkezzen, valamint hogy elég távol legyen a késektől, így kézzel azokat nem lehet elérni. Ezzel a tervezés főbb lépéseinek a végére értünk, készítés közben még biztosan egy csomó minden előkerül, ezeket majd akkor fogom bemutatni, úgyhogy ezzel köszönöm is a figyelmet.